Tunbridge kiejtése és történelmi helyesírása Tunbridge. Egy mezőváros Kent megyében a Medway folyó mentén. Körülbelül 6 kilométerre északra Royal Tunbridge Wells-től. A várost az 1087-es Domesday könyvben Tunbridge néven jegyezték fel, amely név a hidak városára utalhat, mivel a főutcát eredetileg nagyszámú patak keresztezte. 1870-ig a város nevét Tunbridge-nek írták, de a közeli Tunbridge Wells-szel való összekeverés miatt ezt Tunbridge-re változtatták. Tunbridge egy magasabban fekvő területen található, ahol könnyebben át lehetett kelni a mocsaras Medway folyón. Fennállásának nagy részében a város a folyó északi részén maradt, mivel a délre eső területeket sokszor szezonális árvíz borította, és 1191 előtt hídról nincs feljegyzés. Hódító Vilmos csecsemőkorában meggyilkolt gyámjának fia, Richard Fitzgilbert a 11. században itt egy kastélyt építtetett. Richard volt felelős Anglia irányításáért első Vilmos távollétében. Hódító Vilmos halála után a várost William Rufus, aki Anglia királya lett, ostrom alá vette, mert a gróf hűséget fogadott William testvérének, Robert Curthosnak, Normandia hercegének. Ezért alig ha meglepő, hogy néhány évvel később a nyilat, ami megölte William Rufust, Walter Tyrrell lőtte ki, aki a városban született, és Gilbert de Clare gróf sógora volt. A kastélyt hamarosan újra elfoglalták, ezúttal János király, csak néhány hónappal a Magna Carta aláírása után. A Magna Carta 1215. júniusában jelent meg, és ez volt az első dokumentum, amely írásba foglalta azt az elvet, hogy a király és a kormánya nem áll törvény felett. Megpróbálta megakadályozni, hogy a király kihasználja hatalmát, és korlátokat szabott a királyi tekintélynek, azáltal, hogy a törvényt, mint hatalmat önmagában állította fel. Ezt követően Edward herceg, harmadik Henrik fia ostromolta a kastélyt. Ekkor az ostromlott helyőrség inkább felgyújtotta a várost, mintsem lássa, hogy elesik az. A várost és a Tunbridge-i kastélyt is újjáépítették, és a 13. században második Edward hivatalos rezidenciája és irattára lett. A kastélyt végül 8. Henrik foglalta el, amikor tulajdonosát, Buckingham hercegét hazaárulás miatt kivégezték. A középkorban Tunbridge fontos stratégiai településnek számított, a király fallal körülvett városnak szánta, és kiadott egy chartert, amely lehetővé tette a falak építését, a piac és a bírósági ülések megtartását, valamint a város két képviselőjének részvételét a parlamentben. De a falak soha nem épültek meg.
A város történelmi magjában ma is nagyszámú működő 15. századi épület található. A legrégebbi az East Streeten található Port Reeves. Tonbridge-i híres állami iskolát 1552-ben hozták létre 6. Edward szabadalma alapján a helyi gentry és gazdálkodó fiainak oktatására, míg közelben már működött egy iskola a szegényebb fiúk számára, amit most Sevenoaks Schoolnak hívnak. Mária királyné uralkodása alatt Tonbridge sikertelen felkelésbe keveredett a királynőnek a spanyol királlyal kötött házassága ellen. Ennek eredményeként a várost számos protestáns kivégzésének helyszínéül választották, 1555-ben pedig Christopher Wade vászonszövőt és Marguerite Poley özvegyet mágián égették meg eretnekség miatt a városban. A polgárháború idején a várost a parlamenti oldal védte, akik megerősítették a várat. A királypárti szimpatizánsok többször is megpróbálták elfoglalni a várost, de visszaverték őket. –1740-ben parlamenti törvényt fogadtak el, amely a Medway folyót Tonbridge-ig hajózhatóvá tette a Medway Navigation Company által, lehetővé téve az olyan anyagok, mint a szén és a mész szállítását a városba, valamint a puskapor, a komló és a faanyag szállítását a folyón Maidstone-ba. De a vasút 1842-es érkezése után a társaság meredeken hanyatlott, és 1911-ben, amikor a cég összeomlott, minden kereskedelmi forgalom megszűnt a folyón. Az 1880-as márciusi parlamenti választások során Tonbridge lázadás helyszíne volt. Az eredményhirdetéskor több ezren kezdték el kövekkel és macskakövekkel dobálni egymást a Rosencrantz Hotel melletti főutcában. Ruskin kapitány megyei főtiszt több mint 100 rendőrrel az este folyamán sokszor megrohamozta a tömeget. Végül a tömeg célpontja lett, akik kövekkel és macskakövekkel kezdték el dobálni őket egymás helyett. Sok ember, köztük 12 rendőr súlyosan megsérült, mire a tömeg éjfélkor végleg feloszlott. Az első világháború előtt a repülés úttörői Frank Gooden és Richard Johnson megpróbáltak repülőteret létesíteni
a Tonbridge északi részén, ahol 1913. december 24-én baleset történt, bár sem Gordon, sem Johnson nem sérült meg. A programnak a háború kitörése vetett véget. A második világháború alatt hadifogolytábor épült a Tadelli Lane és a Pembury Road találkozásánál a Summerhillhez tartozó területen. A háború után a tábort a Blitz által hajléktalanná vált emberek ideiglenes lakhelyeként használták. A helyszínt jelenleg a Wild of Kent lánygimnázium foglalja el. Az Egyesült Királyság első gyorshajtási bírságát a Tonbridge-i bíróság szabta ki 1896-ban. A vétkes sofőr Walter Arnold volt, East Peckhamból, akit 1 shillingre büntettek meg, mert 13 km/h sebességgel száguldott egy 3 km-es zónában Paddock-Woodban Carl Benz motoros autójával. Arnold urat elfogta egy rendőr, aki kerékpárjával vette üldözőbe. Tonbridge volt a helyszíne a brit bűnügyi történelem legnagyobb készpénzlopásának. 2006. február 22-én több mint 53 millió fontot loptak el a Securitas készpénzkezelő raktárából a Wall Roadon a High Street-től keletre. Február 21-én kedden este Colin Dixont, a Securitas készpénzraktárának vezetőjét elrabolták, miközben hazafelé hajtott, miután 2 rendőrnek öltözött bandatag megállította. Ugyanebben az időben feleségét és fiát is elrabolták otthonukból, szintén rendőrnek kiadva magukat. Mindhármukat a Tonbridge-i raktárba szállították, ahol a banda bejutott az épületbe, és megkötözte a családot, valamint az éjszakai személyzet 14 tagját. Nagy mennyiségű új és használt bankjegyet pakoltak egy 7,5 tonnás fehér Renault teherautóba, és elhajtottak. Azon az éjszakán több mint 200 millió font volt a raktárban, de csak 53 millió fontot sikerült elvinniük, mert nem volt több hely a kamionban. Először a Bank of England közölte, hogy az ellopott összeg meghaladja a 25 millió fontot. A Securitas és a biztosítók pedig 2 millió font jutalmat ajánlottak fel a rablással kapcsolatos információkért. A rendőrségi nyomozás során mintegy 21 millió fontot sikerült visszaszerezni. 2008. január 28-án 5 embert ítéltek el az Old Bailey-ben. 32 millió font még mindig hiányzik, és senki nem tudja, mi történt a pénzzel. Kivéve a bandatagokat, persze ők nem beszélnek. Iratkozzatok fel a csatornámra, és tartsatok velem legközelebb is. Sziasztok!